videóban hardcore-ozni fogunk, és ezt igazából most el akarom kezdeni egy hardcore-t. Vágok is várni. Vártok, csak itt a háttérben megy a diszkó. Nem tudom, mennyire halljátok, de megy a diszkó. Tudjátok, amit tegnap töltöttem fel, ez a Roblox videó. Hát most így elkezdtem Robloxozni. Tegyétek pillanatban. Mint annyira kéne egy hangfalt. Egy pro Robloxos vagyok. Aztán meg a Squid Game-be ott sírtam, mert elindítottam a felvételükön a Squid Game mapot. Utána meg ott sírtam, hogy nem tudom kivinni. Amúgy nem sírtam, csak küszködtem. De nem tudom kivinni. Utána írjatok már kommenteket, kérlek, mert ebben már teljesen elegem, mert nem írtok semmit. Ha ezen a videón nem látok meg egy kommentet, akkor hát akkor ennek még lesz. Tehát addig kommentáljatok. Több videónak meg tudtok kommentálni. Akkor nekem miért nem? Pont én vagyok egy kifelejthetetlen. És tényleg, aki befirendel Robloxba, küldök neki 1 millió Robuxot. Vagy aki kommentel és Roblox... Tudjátok mit? Mindenki írja le a Roblox nevét, és majd kommentbe ez alá a videó alá írjátok le a Roblox neveteket, ott majd kisorsolok 1 millió gemet. Gemet már Robuxot. Mindenhol van cukornál? Nem tudom, hogy ezt meg kell gyűjtenem, de mindenhol van. Arra még nem tudom, mert arra nem lát. Arra nem tudom, mert arra még nem láttam. Ott is van. Az ott mi a? Egy falusi ház. Húzzunk csak át, tudod? Hello. Fúj, innentől már ütés a hív. Akkor itt már csak jumpolnunk kell. Ennyire rossz jumpos vagyok. Kérlek, anya. Kérlek, anya, hogy vigyem ki ezt a jumpot? Mert ezért küszködök a jumpokért. Na! És most itt kell úsznom az undorító vízbe. Beállok mindjárt itt a valóságist tőle. Hogy a jó Istenben néz ez ki? Jézus Istenem. Bocsánat, de ezt elviszem, mert ez elég ritka. Ez elég ritkán spónol. Na nézzük! Ellenmón! Van nekünk egy kis ellenmónunk.
Csak hogy unatkozok, ezért nézzétek. Prala. Ezt kéne beírnotok. Nem lépek ki, addig, amíg nem csatlakoztok. 4 darab 6-ost írjatok be. És akkor így tudtok hozzám csatlakozni. De úgy most nézem, hogy itt is lehet crafting table. Szerintem én ezt a hágyat el is lopom. Elvisszük a... De kiütöm a ládát, ha... Hogy tudjam, hogy ezt már kifosztottuk. És komolyan csak ez az egy nem. Van itt több is. Ezt a tébült is elviszem, ezt nagyon nem tudom, hogy kell craftolni. Papír. Papír se tudom lecraftolni. Plusz egy láda. Azt nem értem amúgy, miért a második sorra gyűjti. Nekem kell áthúzgálnom. Ami picit nagyon rossz. Hát nem működik a bal katt és a shift. What? Kiengedlek, bocika, szabad vagy. Ó. Oh. Hallod, itt is van izé. Hét óráig lesz ez a... És hát akkor gyertek velem. Csak még amúgy se tudjátok, mert még nem indította vele a videót. Vagyis hát... Szerintem csak az én hálózatomról tudnánk menni, vagy nem tudom. Majd megnézzük. Itt egy rossz cukornád. Nem, csak mocsárban van rossz. Fúj, belemegyek a mocsárba. Fúj. Bedrocknak van egy új verziója. 1.18. Optifine Forge 1.20 1.4-es verzióba kell jönnek. Hogy landba jön.
Hogyan lehet LAN szervered? Mondom. Félideges leszek. Hogy itt nincsen. Elhoztam az ágyam szerencsére. Ami nekem sokkal jó hír. Tralalala, tralala, tralalala. 4x6, így. Ezt írja be mindenki LAN-ba. You can be lower or slide like a digger, load it like a digger, there is load the yellow liquid slide. Slide, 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 like a river valley. Bocsánat. Ölünk egy kis tehenet. Bocsánat, tevik a tehén. You can be a lover, a slide, a katika, loaded slide, Na. Akkor egy napot jól teljesítettünk. Második nap. És holnapig lesz vége hardcore-nak. De nekem nincs semmi, mivel megölhetném. Kéne craftolnom egy sticket. Stick. Ez mit jelent? You could be all over all skies, Jó, akkor nem mutatok semmit. Mondom, az mit jelent? Hagyjad. Hát, hogy beszívecskézte a kommentemet. Küld ilyen értesítőt, hogy beszívecskézte a kommentemet. Igen? Én egy csillagos youtuber vagyok. Remélem. Yuki Bill, mert végre kéne már valamit craftolnom. Végre
Mert kraftolnom kéne már valamit. Utána kell majd egy kőcsáki. Meg van még egy rengeteg fám. Egy facsákány még egy crafting table-t se tud kiütni. Réz, ezzel mit tudunk? Kibányászok. Hát ez picit több vas, vagy kő, amire gondoltam. Egy YouTube díjnál felfedem az arcom. Fel fogom fedni a YouTube díjnál az arcom. De csak is egy YouTube díjnál. Nincs egy. De hozom. Egy kenyeret. Tehát akkor szerintem meg is csinálhatunk egy kőcuccot, csak nem most. Itt vannak mobok. Nyom. Apci! Mikor állítsuk fel a medencét? Mi? Hát akkor csináljad. Na. UK-be yellow, levágott, kérlek. Hát, s videózok. Itt volt a hardcore, itt a kis hardcore, itt a kis pártkor, mert itt a hardcore, itt van az apád. Itt a hardcore, itt van az apától, nem igaz. De amúgy Robloxba, a Roblox... Szén, komolyan? Nekem ilyen szén kell, nem ilyen faszén. Nem, eldobtam. Ezt le lehet craftolni. Várjál. Akkor pár cukrot elveszek. Egyet. Mint például csinálok egy izét is. Kőcsákányt. Facsákány meg majd megy plusz a égetőbe. Ebbe a házba még nem jártunk. Hát ebbe nem. Ha tele lesz a inventory, akkor fejezem be.
It is so meme. Ez az, meg vagyunk mindennel. És hát, köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!